Ott kezdeném akkor a történetet, hogy én már jóval azelőtt szerettem volna édesanyja lenni, hogy egyébként várandós lettem. És hát itt volt egy hosszabb várakozási időszak, mire ez megtörtént az életemben, és ez alatt úgy tartottam magamban a lelket, hogy utána olvastam, videókat nézegettem, kicsit tájékozottam arról, hogy is van az a várandóság, hogy pontosan mit jelent a szülés, milyen ez a folyamat. Így mire oda jutottam, hogy végül is megtörtént velem az a csoda, hogy megfogant a kislányunk, addigra már volt egy kialakult kép bennem, hogy én milyen szülésélményt szeretnék magamnak. Szerettem volna háborítatlanul szülni, beavatkozásmentesen, és talán ami a legfontosabb volt számomra, hogy a kisbabám és a saját ritmusomban történhessen meg ez az egész folyamat, és ne sietessenek semmit. És hát ugye nagyjából három opció az, amit mérlegelhettem, hogy állami kórházban, magánkórházban, vagy otthon fogok szülni. Viszont mivel szerettem volna ugye ezt a háborítatlanságot megélni, így az állami kórházat viszonylag hamar kihúztam a listámról, főleg most, hogy se szabad orvos, se szabad kórházválasztás nincsen, így igazából meg lettem volna lőve azzal a kórházzal, ahova közvetileg tartozom. Az otthonszüléshez nem voltam elég bátor, nekem kellett az, hogy legyen egy biztos kórházi háttér, ha esetleg bármi történne. Így maradt az, hogy akkor kerestem egy magánkórházat, ahol úgy éreztem, hogy azokat az elveket vallják, amiket én is szerettem volna magamnak. A 37. héten volt egy lehetőség arra, hogy ott a kórház egyik szülésznőjével kicsit elbeszélgessünk, hogy ő is elmondta, hogy a kórházban akkor pontosan ők hogy mit csinálnak, és én is elmondhattam, hogy hogy képzelek el, feltehettem a kérdéseimet, és itt volt az első olyan figyelmeztető pont, ahol egy kicsit megakadt bennem valami. Én ugyanis elmondtam a szülésznőnek nagyjából azt, hogy én hogyan képzelem el a dolgokat, és ő azt mondta, hogy jó, ő ezt érti, de úgyis majd az fogja eldönteni, hogy mire lesz mindebből lehetőség, hogy ki lesz az ügyeletes orvos. Mert hogy egyébként ebben a kórházban nem lehet orvost választani, hanem ugyanúgy ügyeletes orvosnál lehet szülni, és ugye azzal reklámozza a kórház magát, hogy egyébként minden orvosa ezt a háborítatlanság, beavatkozásmentesség elvét vallja. Úgyhogy itt egy kicsit szomorú lettem, hogy annak ellenére, hogy egy magánkórházat választottam, mégiscsak azon fog múlni a dolog, hogy vajon kihez is fogok kerülni majd, amikor eljön a szülésem napja. És arra is elkérdeztem, hogy érdemes egyébként szülési tervet vinnem, amiben leírom az elképzeléseimet, és erre is azt a választ kaptam, hogy inkább ne vigyek, mert úgyis az orvostól függ, hogy mi az, amit megenged majd, meg hát a szülészet úgyis annyira kiszámíthatatlan, hogy nem érdemes ilyet vinnem. Nem állítom azt, hogy úgy mentem haza erről a szülésznői konzultációról, hogy teljes bizonyossággal hittem azt, hogy ez a kórház, ez egy jó választás volt, de innentől kezdve akkor igyekeztem már arra koncentrálni, hogy amit én tudok, tegyek meg, nézzek utána, hogy mik a jogaim, a lehetőségeim, és legyek minél felkészültebb. Úgyhogy múltak a napok, és ugye mentem a CTG-kre is, a 38. heti CTG-m egy szerdai napra esett, ekkor még azt mondták, hogy jól érzi magát a kisasszony oda bent, és menjek haza nyugodtan, és hangolódjak majd a szülésre. És másnap, csütörtökön elkezdtem érezgetni ilyen nagyon enyhe menstruációs görcs-szerű érzeteket. Nem is mondanám, hogy fájdalom volt, nem is voltak rendszeresek, úgyhogy egyébként nem gyanakodtam. Úgyhogy eltelt így a nap, nem tudom, talán egyszer-kétszer volt egyébként ilyen görcsszerűség, de eljött az este, és amikor kijöttem a fürdőből, már majdnem készültem lefeküdni, akkor megint éreztem egy ilyen picit erősebb görcsöt, úgyhogy le is térdeltem a földre, és így kézzel rá támaszkodtam ilyen félig térdelő pozícióban az ágyra. Kicsit már előre gyakoroltam azt, hogy ha a vajudásra kerül a sor, akkor mi az, ami így kényelmes pozíció lehetne. És akkor éreztem egy pukkanást, és azt, hogy valami meleg elöntött. És az első gondolatom az volt, hogy jaj, csak ne legyen piros, de szerencsére lenéztem, és a magzatvíz volt, de egyébként szép, tehát nem volt piros szerencsére. Viszont a kórháznak az a protokollja, hogy magzatvíz elfolyás esetén azonnal be kell menni a kórházba. Úgyhogy itt már nem volt arra lehetőség, hogy én otthon még szépen
Aludjak egyet, hát az pláne nem, de hogy otthon vacsizzak egyet, vagy még hangolódjak, vagy bármi, arra már nem volt lehetőség, úgyhogy szedtem a kórházi motyómat, és betaxisztunk a kórházba. Ott fogadott a szülésznő, nagyon kedves volt egyébként, föltettek CTG-re nagyjából egy fél órára, és átkísértek utána a szülőszobára, ami egyben a vajúdó is volt. És ekkor még egyáltalán nem voltak fájásaim, úgyhogy elkezdődött egy vajúdási időszak, és ez a része a folyamatnak olyan volt, mint amit elképzeltem. Sötét volt, ugye kint is, mert hát éjszaka volt, a kórházban síri csend, nyugalom, betettem magamnak egy hangulatos zenét, hangulatvilágítás volt, és tulajdonképpen magunkra hagytak. És én ezt nagyon szerettem volna, hogy tényleg háborítatlanul történhessen ez az egész. Nagyjából egy 8 óra volt maga így a vajúdási időszakom, és mondjuk 2 óránként jöttek be megnézni, hogy mi a helyzet. Nem zavartak fölöslegesen, ugye a légzés technikát, amit előzőleg gyakoroltam, azt nagyon jól tudtam alkalmazni, és így hiába fájt, mert nyilván fájt, de nagyon jól bele tudtam helyezkedni ebbe a fájdalomba, elképzeltem mindig a fájdalom helyénél, hogy ott mi történhet, és a testem csodásan végezte a dolgát, és valahányszor bejött az orvos egy vizsgálatra, mindig egyel előrébb haladtunk, és így éreztem azt, hogy igen, hogyha nem szólnak bele, hogyha nem siettetik, akkor a női test igenis tudja, hogy tehát bele van kódolva, tudja, hogy hogyan tud életet adni egy gyermeknek. Még mielőtt az éjszakás orvos elment volna, ő még bejött egy utolsó vizsgálatra, és akkor viszont elejtett egy olyan mondatot, hogy hát legfeljebb a végére majd rásegítünk egy kicsit. És akkor a szülésznőhöz odafordultam, hogy ezzel most arra akar-e célozni, hogy oxitocint akarnak adni, és a szülésznő mondta, hogy hát valószínű igen, arra gondolt, és azért itt is egy világ omlott össze bennem, hogy csodásan haladunk előre, egyébként fájdalomcsillapítás nélkül bírtam, egyáltalán nem kiabáltam, egyáltalán nem sikítoztam, szerintem nagyon jól viseltem, és nem egészen értettem, hogy erre mit szeretnének akkor oxitocinnal rásegíteni. A reggeles orvos, vagy a reggeli orvos bejött megvizsgálni engem, és nagyjából már egyébként 5 ujjnál tartottam, amikor ő megérkezett, úgyhogy rögtön azt is mondta, hogy akkor próbáljak meg ugye nyomni, forduljak jobb oldalamra, toljak 5-öt, forduljak bal oldalamra, toljak 5-öt, aztán forduljak a hátamra és toljak, ameddig tudok. Ő addig egyébként kiment, amíg én ezt csinálgattam, úgyhogy csak a szülésznővel voltunk ketten. Annak is nagyon örültem, hogy nem volt bent egyébként fölöslegesen ott az orvos. És már a szülésznő azt mondta, még az orvos nem volt bent, de a szülésznő már látta a kis hajas fejbúbját a kislányomnak, és mondta is, hogy nagyon szép rugalmasnak látja a gátamat, úgyhogy szerinte gátvédelemmel menni fog ez a dolog. És rá néhány percre bejött az orvos, és rögtön az volt az első mondata, hogy reméli, hogy előkészítettek engem, mert akkor gátmetszés lesz. És itt megint csak egy világ omlott össze bennem, hogy néhány perccel ezelőtt még úgy volt, hogy gátvédelemmel szülhetek, aztán jön egy orvos, aki ezt az egészet felülbírálja, de ott már pont amire gondoltam, hogy mennyire fogok tudni kiállni azért, amit én szeretnék, de abszolút nem volt már arra energiám, hogy konfrontálódjak. Úgyhogy én csak a légzésre, meg a tolásra tudtam koncentrálni, úgyhogy végül is gátmetszést végzett az orvos, és tudom, rá néhány percre egyébként meg is született a gyermekem. Nekem ez a kitolási szak egyáltalán nem volt fájdalmas, és nem is tűnt nagyon hosszúnak. Nem értettem egészen, hogy erre a gátmetszésre valójában miért is volt szükség, de hát megtörtént, ami megtörtént. Aztán a mellkasomra tették a kisgyermekemet, úgyhogy onnantól kezdve már egy világi boldogság volt egyébként, de utána jött a legrosszabb része az egésznek, a gátsebbvarrás. A szülés alatt semmi nem fájt annyira, mint a gátsebbem varrása. Minden egyes tűszúrást éreztem, és jeleztem az orvosnak, hogy kérek még érzéstelenítőt, mert mindent érzek, de ő csak annyit mondott, hogy ő beadta, úgyhogy ez van, nem tud többet adni.
Jó 20 perc volt maga ez a gátsevarrás, utána szerencsére az orvos, mint aki jól végezte a dolgát, magunkra hagyott, és volt azért 1,5-2 óra aranyóránk. A kórházban töltött idő is egyébként nagyon jó volt, a csecsemősök is, a szülésznők is többször ránk néztek, úgyhogy mindenki nagyon kedves volt, éppen csak az orvos volt az, akit pont rosszul fogtam ki. És ebben az egészben az a rossz, hogy neki ez most csak egy metszés volt, de nekem az egész gyermekágyas időszakomat megkeserítette a gátmetszésből való felépülés. Az ülveszoptatás az keservesen fájdalmas volt, hogyha 100 méternél többet kellett sétálnom, akkor úgy éreztem, hogy leszakad a gátizmom, meg az összes belső szervem is vele együtt. Hogyha állnom kellett, akkor 5 perc után már fájdalmaim voltak, szóval, hogy ez nagyon nehéz volt. És nem értem, hogyha egyszer van egy kórház, akik a beavatkozásmentességet támogatják, akkor hogy dolgozhatott olyan orvos, aki még ezt a régi felfogást támogatja, hogy mindenképpen gátmetszés kell? Hát ezért nem mentem az állami kórházba, mert ott minden első szülőnőnél gátmetszést végeztek, de hát úgy tűnik, hogy sikerült egy olyan orvost kifogni, aki még ezt az elvet vallja. Úgyhogy tulajdonképpen a vajudásom egy álom volt, az pontosan úgy történt, ahogy szerettem volna, de az orvosnak sikerült azért ezt a negatívumot még behozni ebbe a történetbe.